Hír 3D, a videó hírügynökség. Töltse le ingyenes applikációnkat iOS-re és Androidra. Békés Savoy születésű vagyok, és 56 decemberében léptem át a határt Ausztriába. Ott Ausztriában voltam egész május 1-jéig, és akkor onnan Bremenhavenból utaztunk el hajóval Ausztráliába. És mivel hogy a Suez csatorna tele volt romokkal, körbe kellett menjünk Afrikán, úgyhogy 40 napig tartott az utazásunk a hajón, de nagyon szerettem, nagyon jó volt. És akkor megérkeztünk Melbourne-be. Nem sokat tudnak Magyarországról sajnos, de nagyon szépen fogadtak bennünket, zenekarral, meg minden, amikor megállt a hajó, ott, és akkor jöttek ezek a vöröskeresztesek, hozták a kaját, piát, mindent, és akkor átmentünk a vámon, át kellett menni akkor is a vámon, ugye, és de hát az olyan felületes vám volt, hogy nekünk semmink nem volt tulajdonképpen, meg menekültek voltunk. És akkor, mikor Melbourne-ben leszálltunk, onnan mi egyenesen a vonatra mentünk, vonatra tettek bennünket. New South Wales-i és a Victoria határnál volt Bonegilla, ami régi katonai tábor volt. Oda szállásoltak be minket. Most mink ott voltunk jó pár hónapot, amíg elintézték a papírjainkat, meg mindent. Nem is sokára volt egy építész, aki jött keresni valakit, aki az építőiparban dolgozik. És ő megkapta azt az én nevemet a munkanélküli hivatalba. És kiderült, hogy ő is magyar volt. Befejeződtek a vidéki munkák. Elkezdtem dolgozni, mint ács, épületasztalos. És akkor dolgozgattam, hát fölvettem 1000 font kölcsönt, hogy vegyek egy házat. A munka mellett felújítottam azt, úgy hétvégeken, meg munka után, meg felújítottam, és eladtam sokkal többért, mint amennyire vettem. De hát persze munkám is sok volt benne, de az megérte. És akkor utána vettem 2. És akkor az egyikbe beköltöztünk, mert akkor a béletben laktunk még. 2-be beköltöztünk, vagy 1-be beköltöztünk, a másikat javítottam. Amikor kész volt, akkor átköltöztünk a kézbe, és akkor másikat javítottam. Úgyhogy ezt csináltam éveken keresztül. Kifizetődő volt. De 73 vagy 74-ben vettem fel az állampolgárságot. Nem volt szükséges, de aztán gondolkoztam, hogy jó lesz, ha felveszem az állampolgárságot. Mert ugye a nyugdíjhoz muszáj, hogy legyen állampolgárság az embernek. Megkaptam a oklevelet, hogy az állampolgár vagyok. A 97-ig nem mertem hazajönni, de lehet, hogy hamarabb is hazajöttem volna, csak nem jött ki valahogy nekem. De aztán, mikor 97-ben hazajöttem, akkor van, aztán majdnem minden évben jöttem haza. Békés Csabára mentem legelőször, és csak nézem, hát ez nekem borzalom volt ezt a sok változást látni egyszerre, ugye? És nem találtam azokat a helyeket, ahol mink játszottunk a gyerekkoromban. De az a lazaság, ugye, ott senki nem idegeskedik, senki nem rohant, senki nem... Ott mindenki nyugodtan teszi a világ, éli a világát.